Itt vagyunk Bogdánba, esik az eső. Kicsit félsprintéltem én ide. Mindjárt kell érkezzen a tesó is. Valahonnan onnan lentről. Beközelítem, hogy hallám, hogy amúgy a táj az szuper, gyönyörű patak, fenyőfák, meg vadautósok. Kell érkezzen tesó, ha bár eléggé előre nyomtam. És már jön is ott a távolba. Be van közelítve maximumra. Nyomja keményen. És keményebben, de már esik az eső. Fáj, hogy nyomja.